1988 és 94 között a Bonanza Banzai több volt egy éppen sikeresen futó együttesnél. Bonanzásnak lenni egy életérzés volt, egy külön stílus, amelynek hatása a mai napig tart. Kovács Ákos mellett Hauber Zsolt volt a csapat lelke, aki mi is meglepődtünk rajta, de 35 éves pályafutása alatt még sohasem adott interjút magáról, úgyhogy izgalmas fél órának nézünk elébe. A Bonanza Banzai együttes alapító tagja, zeneszerzője és billentyűse. A zenekar 9 stúdióalbumot adott ki, amelyből 5 aranylemez lett, és 6 teltházas koncertet adtak a Budapest sportcsarnokban. Az Induljon a Banzai 2023-ban Oscar-díj jelölést kapott, mint a Blokád című film betétdala. ...1995-ben a Bonanza feloszlása után Le Prelude néven zenekart alapít, amely egy albumot ad ki Arccal a Földnek címmel. 1997-ben megalapítja a Fresh Lány együttest, melynek nem csak dalszerzője, hanem producere is. Emellett zeneszerzőként és hangmérnökként jegyzi a Carpe Diem álomhajó és az Emergency House Dübörög a ház albumát. Az utóbbi években Hauber Zsolt újra játsza, majd pedig Hauber Zsolt x Bonanza Banzai néven teltházas koncerteket ad. A magas és mély vendége Hauber Zsolt. Édesanyád énektanár volt, így kézenfekvő volt, hogy a zene része lesz az életednek, de talán ami még ennél is nagyobb löketet adott, az a Space növű formáció. Milyen hatások értek akkoriban, és hol is járunk az években? Nagyon régen, 54 évvel ezelőtt születtem, és valóban nálam a zene ismerete az kötelező volt, nem volt választásom, zongorázni kellett, és szolmizálni, és minden, ami ezzel kapcsolatos. A maga könnyű zene azért nem így vált a szívügyemé. Érdekes módon a családomban van ilyen zenei vonatkozás, mert az egyik dédnagynéném a mexikóvárosi operaháznak volt az állandó tagja, tehát valamiféle genetikus módon már átterjedt rám is ez a zene szeretete, de a könnyű zene az valójában az elektronikus zene megjelenésével vált nagyon fontossá nekem, a szintetizátorok, dobgépek, kompjúterek és mindenféle elektronikus kütyű, ami megjelent a zenében, zeneszerzésben, színpadon, az vonzott engem arra, hogy én is erre a pályára lépjek. Már igazából a gimnáziumban voltak próbálkozásaid, ott volt már egy amatőr együttes. Sok próbálkozás volt. Az első olyan adandó alkalom az volt, még a fazekasba jártam, és meg kellett zenésíteni a fűvészkönyvből egy részletet, és elkonyaráltam egy osztálytársam, Inke Gabinak a elektromos orgonáját, és azon egy ilyen kis dalocskát hoztam össze, zenekart verbúváltam az osztálytársaimból, és ez annyira jól sikerült, legalábbis az én olvasatomban, hogy ezt nem is hagytam abba, úgyhogy onnantól kezdve én minden péntekre próbákat szerveztem, zenekarokat, már akkor a Kovács Ákossal is hol együtt, hol külön zenekarokat hoztunk létre, mindenféle termekben mini koncerteket adtunk, hát nagyon nagyon lelkesek voltunk, de hát ma arra nagyon amatőrök is, és később, amikor az ötvös gimibe átmentem, akkor ott is első dolgom az volt, hogy tetőtérbeépítés néven zenekart alapítottam. Milyen néven? Tetőtérbeépítés. Tetőtérbeépítés. Igen. Hát ilyen újhullámos gondolat volt ez, és ott egy nagyon szép díszterem van az ötvös gimiben, és mindenféle ilyen klasszikus énekkoros koncertet szoktak ott lenni, és a tetőtérbeépítéssel több, talán 3 vagy 4 koncertet is adtunk Nyéki Boldi barátommal, aki a mai napig nagyon-nagyon jó barátom, 2 utcányira lakunk egymástól, és ő volt az énekes, és Balogimi barátommal, aki fogorvosom egyébként, nagyon lelkesek, és nagyon-nagyon jó hangulatú koncerteket adtunk. Az ötvös már akkor is egy nyitott gimi volt, ott volt az első lehetőség arra, hogy ne hordjon az ember köppenyt, te biztos nem emlékszel rá, de az én fiatal koromban ez nagy dolog volt, mert mindenki köppenybe járt suliba, és ott nem kellett, és ki lehetett fejezni magadat? Hát nem tudom, csak ez a tiltás elengedése, ez olyan jó, rám nagyon jól hatott, én szerettem, ott olyan iskola rádió volt, hogy mikor vége volt az órának,
45. perc utolsó másodpercében elkezdett bömbölni az iskolárádió, a tanárnak esélye nem volt, hogy egy pár perccel is tovább tartsa az órát, és mindig aktuális jó zenék, Depeche Mode és mindenféle szuper zenék szóltak az iskolárádióban, úgyhogy az, nekem az nagyon nagy löketet adott, hogy ezzel a zenei dologgal komolyan foglalkozzak később is. Később Kovács Ákossal újra összesodort téged az élet, ami nagyon vicces, mert mindenketten jogosítványt szeretetek volna igen. szerezni, és valahogy így alakult az, igen, hogy igen, aztán hát újra elkezdjétek zenélni. Mi jöttünk-mentünk egymás életében, illetve tulajdonképpen ez a mai napig így van. Hát én művész emberek vagyunk, ez szerintem máshol is előfordult, és ez a nagy találkozásunk ez úgy történt, hogy jogsit a vizsgára mentünk éppen itt a Petőfi híd környékén volt éppen a vizsgatétel, és egy villamoson utaztunk, és akkor már egy ideig nem beszéltünk egymással, és akkor megláttuk egymást, hello, szia, na, zenéljünk megint, jó, zenéljünk megint, körülbelül ennyi volt a történet, és akkor zenéltünk megint, és annak a vége azért egy komolyabb megjelenés lett. És aztán közben a katonaság is közbeszólt. Igen, igaz? Hát az a csillagszületék idején volt, amikor, hát ez egy rém történet tulajdonképpen, mert én felfedeztem azt, hogy lehet jelentkezni erre a csillagszületék tehetségkutatóra. Hát mi nem voltunk zenekar, mi haverok voltunk, akik úgy csináltunk, mint a zenészek lennénk, és zenéltünk is. De szóval nem, szakmailag ez nem volt egy komoly dolog, mindannyiannak volt civil foglalkozása, meg tanultunk. És tudtam, hogy az Ákos... tudom én, augusztus 27-én fog leszerelni a katonaságtól. Ez a tehetségkutató plakát az utcán, ugye nem volt internet, az utcán látta meg ezt a plakátot, azt hiszem 30-áig kellett beadni a jelentkezéseket. És eddig gondoltam, hogy beadom ezt a jelentkezést, mert hát miért ne? És az Ákosnak is írtam egy levelet, hogy figyelj, ha megjössz, mert nem volt biztos benne, hogy ő nem megy nyaralni mondjuk 2 hétre, és akkor az egész kútba ugrik, vagy kútba esik. Beadobtam a postaládjába egy levelet, hogy figyelj, csörög rám, és akkor el kéne ezen a tehetségkutatón indulni. És akkor nagy szerencsémre pont még aznap az érkezett, azonnal föl is hívott, másnap találkoztunk, hozta a zenekar nevét, gyorsan írtunk 2 dalt, aminek ugye a zenei alapja megvolt, hozott rá szöveget, kis kazettás manóval fölvettük, elmentünk az Ofotérbe, csináltunk 2 ilyen személyi képet, azt beküldtük, írtunk hozzá egy kis szöveget, és csodák-csodájára egyszer csak bekerültünk a nagy televízióba, élő adásba, a többi zenekar közé. Tehát magyarul kicsit ilyen viccesen így fújtunk egy ilyen buborékot, és egyszer csak a színpadon voltunk, és ez egy nagyon, nagyon érdekes élmény. És akkor később csatlakozott Mencel Gábor is. Igen, később csatlakozott a Mencel Gabi, ő már mint profi zenész jött a csapathoz, neki komoly hangszerei voltak, és hát így ez a 3-as lett végül az a Bonanza Banzai, amit a nagy közönség is megismert. Hát tényleg a nagy közönség, mert hogy óriási sikernek örvendett a zenekar, tényleg nagyon-nagyon szeretett a közönség titeket. És azért is fogalmazok, hogy nagyon szeretett a közönség titeket, mert hogy én valahogy azt érzem, de javíts ki, ha nem így volt, hogy titeket a közönség emelt fel, és nem a különböző menedzsmentek, vagy nem a sajtó. Igen. És annyiban kijavítanának, hogy a mai napig ez így van a közönség részéről, ez a szeretet ugyanúgy érződik, és ugye 35 év távlatáról beszélünk, tehát 35 évvel ezelőtt volt, amikor a csillagszületékben, ami egy nagy diszkó volt a Petőfi csarnokban, sokan ezt már biztos nem tudják, ott kb. 3000 fiatal szórakozott egy péntek-szombat este, és ott nagy dolog volt fellépni nagy színpadon, mert ez egy komoly fesztivál jellegű színpad volt, és aki be tudott mutatkozni, és jól sikerült a dolog, az annak a karrierje ott el is indult, és hát nekünk jól sikerült. Tehát az Induljon a Banzáit játszottuk el legelőször, másodszor, mikor föléptünk, akkor a fél csarnok az kívül lénekelte a dalt, és ott ilyen koncertszerű őrület alakult ki, tehát a közönség az szinte azonnal fölemelte a zenekart, és azonosulni tudott vele, és vitt minket mindenhova. A média az kicsit ilyen idegenül állt a Bonanza Banzaihoz,
és talán még ma is. De miért? Érdekes. Nem tudom, mert nem a szakmából jöttünk, nem zenei konzikat végeztünk, nem voltunk zenészetnek ismerősei, nem jártunk a fészeklubba, olyan helyekre, uh-huh. ahol a zenészek egymás között egymásnak segítve élték az életüket, meg a karrierjüket, úgy építgették. Mi abszolút civilek voltunk, viszont nagyon akartuk a sikert, és nagyon akartuk, hogy a mi zenénk, a mi imidzsünk, a mi által képviselt zenei stílusunk az működjön, és ez a nagy vágy, hogy mi valami varázslatot mutassunk be, ez átkúszott a közönségre, és oda-vissza hatott. Nyilván azok a sikerek, amiket elértetek, azok nagyon nagy löketet adnak ilyen fiatalon, egy fiatal zenésznek, de talán pont a kudarcok is ugyanolyan mélyre tudják vinni az embert ennyire fiatalon, aki még nincs felkészülve. Te hogyan élted meg azt, amikor 94-ben a búcsúkoncert után másnap föl kellett kelned, és nincs tovább bonanza? Hát kudarcként mindenképp, de az én életem az valahogy nekem olyan sorsot szánt a Jóisten, hogy fönt és lent legyek középen, pedig oda vágyom középre, unalmas hétköznapokban, de az nekem nem adatott meg. Tehát vagy fönt, vagy nagyon lent vagyok. Úgyhogy ez is egy ilyen lent állapot volt, mert én nem terveztem el az életemet úgy, hogy mi lesz akkor, amikor már nem lesz a zenekar. Tehát én ebbe öltem minden lelki forrásomat és mindenemet. És akkor nekem nem volt semmim, tehát én úgy elvesztettem ugye a talajt a lábam alul, és akkor nulláról úgy föl kellett építeni az egészet megint újból. És hát ez nem volt egy egyszerű dolog, ki kellett találnom, hogy mi legyen. Először csináltam egy újabb zenekart, aztán zenei producerkedésbe fogtam. A nevem az elég jól csengett a popszakmában, és ezért elég sokan megkerestek az aktuális újonnan alakult és feltörekvő pop produkciókból, és akkor egy ilyen tucatnyi slágert azért ott sikerült összehoznom abban a 2-3 évben, úgy a 95 és 98 közötti időszakról beszélünk. Ez akkoriban, amikor Dorozsmai Péternél dolgoztál? Dorozsmai Péternél betanultam a hangmérnöki szakmát, hát kvázi munkaszerűen dolgoztam ott, hogy megéljek valamiből. És hát jó sok minden kötődik még ebből az időszakból, a 90-es évek végéből, 2000-es évek elejéről a nevedhez, tehát hogy nagyon sok mindenkinek írtál zenéket, Zoltán Erikától kezdve Carpe Diem formációnak. Igen, az Emergency House dübörög a ház című dala is hozzám köthető, ez most második világzását éri, mert egy csomó helyen látom, hogy listavezető, a Metzger Viki csinált valami szuper remixet a diszkokban, a fiatalok megőrülnek érte, én nagyon örülök neki, hogy ugye hát ez is már majdnem 30 éves, 27-28 éves dal, de mégis tök jó működik. Mellette én mindig is szerettem dolgozni, tehát én nem vagyok egy ilyen lustálkodó típus, és én mellette tévéztem, a Frey Tamással kezdtem, én voltam az első, aki ebben a műsorban azt találtuk ki, hogy ne csak egyszerűen zenék legyenek, amik jó pofák, és akkor így bevágják a különböző képek alá, hanem tematikusan minden egyes témához készült zenét. Tehát amikor a valamiféle anyahajón forgattak, amerikai anyahajón, akkor olyasmi zenét írtam, ami ahhoz élik. Kicsit ilyen filmes volt az egész történet. Ez egy nagyon jó kísérletezés volt, aztán később a Friderikusz Sándor talált meg, 10 évig dolgoztunk együtt, jó sok műsorán, Meglepés Mulatságostól kezdve rengeteg ilyen show műsorban dolgoztunk együtt, ott már mint zeneszerző, meg mint zenei producer, meg hangmérnök dolgoztam, úgyhogy ezt én a kettőt párhuzamosan elég jól tudtam csinálni. És hát a Fresh szervezését is elég jól tudtam menedzselni, úgyhogy ez egy 3 énekes hölgyet, akik ráadásul csinosak, és elég nehéz úgy kordában tartani, hogy működjön a dolog, de hát nekem ez sikerült, és ezért is tartott a produkció hát több mint 10 évig, úgyhogy azért erre büszke vagyok, hogy ez jól működött. Meg hát a dalok ott is működnek, ez egyik fresh dal, az valami 4 milliós nézettség a YouTube-on, pedig maga a zenekar az már aktívan nem prosperál,
Úgyhogy büszke vagyok erre is. Közben, utána később többször összesodort az élet Kovács Ákossá, 2006-ban is, aztán 2012 után is. Milyenek voltak ezek az újrakezdések? Meg volt újra zenei kémia közöttetek? Meg. Hát ezt el lehet mondani, hogy azért mi közöttünk elég erős a zenei kémia. Konkrétan a Valami véget ért című dalnál volt, hogy én elküldtem neki fölvettem egy kazettára, mert akkor még nem volt net, tehát odaadtam neki egy kazettát, és akkor másnap hívott, hogy akkor itt ez lenne a szöveg. Általában nekünk így szoktak így a jobb dalaink, amikor 2012-ben megkeresett, pont váratlanul a családommal nyaraltam, és akkor hívott föl, és akkor így eleve meglepődött, hogy van családom, de mert ugye olyan régen beszéltünk egymással, hogy közben az én életemben történt egy-két változás, és akkor hogy működik-e, mégis ő is ezt a kérdést tette föl, nézzük meg, hogy működik, és akkor küldtem neki zenét, az Igazánnak a zenéjét, az Újrakezdhetnénk című dalnak a zenéjét, meg talán még egyet, és akkor ugyanúgy, talán két napon belül küldte, hogy akkor az jó lesz, hát mondom, jó, igen, természetesen, és akkor ilyen, az egy jó lemez lett, az Még egyszer című albumnak, a dalainak írtam a nagy részét, én abból a korszakból az Ugyanúgy című dalra vagyok a legbüszkébb, nekem az tetszik a legjobban abból a repertoárból, és hát jól működött. Tehát ez szerintem ezt akárhány évesen próbálnánk így leülni, így zenét írni, vagy dalt írni, szerintem az mindig működne. De lehet, hogy ez a sors keze, hogy ilyen 10-15 évente történjen ez meg, hát rendben, oké, én ezt így elfogadom. Mondtad, hogy neked valahogy úgy alakult az életed, hogy nagyon sok volt benne a magas pont, és hogy sok volt benne a mélység is, és volt a magánéletedben egy olyan időszak, amikor eleve nem volt könnyű, mert hogy családi tragédiák is értek téged, volt egy tüdőembóliád is, és egyszer csak egy elképesztő dolog történt veled, mert hogy családi házadban voltál otthon, amikor szembe találtad magad egy betörővel. Igen. Egész pontosan fegyveres rabónak hívják, az a nyomozati anyagban így szerepel. Ugye, mert a betörő az csak simán bejön és elvisz valamit, de ez az ember, ez rám, engem megvártotta az egyik szobában, és amikor hazaérkeztem, akkor egy ilyen fekete simaszba egy hangtopítós pisztolyt a fejemnek szekezve beszélgetéseim vitát, hogy finoman fogalmazzak. Igen, hát ez előzményeket tekintve ez egy kicsit húzós volt, tehát 2016-ban az utolsó évben, amikor az Ákosra koncerteztem, akkor jöttek ezek az egészségügyi megpróbáltatás, azon túl lendültem szerencsére. Pont úgy volt, hogy akkor voltam kórházban, amikor két koncert között nagyobb szünet volt egy hónap szünet, és akkor én azt kórházban töltöttem, más pihent, meg nyaralt. De mire jött a következő koncert, addigra összeszedtem magam, tehát érdekes dolog. És hát ez is nagyjából ilyen volt, hogy nem kívánom senkinek, az nem egy jó érzés. Tehát amikor van az a kifejezés, hogy az ember így lefagy, vagy kirázza a hideg, vagy nem tudom, az pont olyan, amikor egy ilyen meglepő dolog történik, hogy az ember fegyvert fog a saját házában. De közben a családod otthon volt? Igen, a családom is otthon volt. Tehát az egészben ez volt a számomra a legnagyobb fejtörés, hogy oldjak meg egy helyzetet, amiben a feleségemet és a kisfiamat épségben tudhatom. Úgyhogy ezt sikerült kidumálnom, ezt a dolgot. Tehát, kidumálnod? Igen, hát sikerült kidumálnom a házból a fazont. Volt ez az összeg, igen, amivel ő megelégedett. Én ezt találtam ki, és később a rendőrök is mondták, hogy ez egy nagyon jó dolog volt. Tehát, hogy én általában olyan típus ember vagyok, hogy én mindig a kompromisszumot törekszem. Tehát még azon az áron is, hogy vesztek. Tehát az életemben sok ilyen volt, szerelmi ügyekben is volt ilyen, hogy inkább vesztettem, de nem szeretem elhúzni a konfliktusokat, hanem szeretem megoldani.
és ez is egy ilyen volt, hogy megoldottam. Persze, amikor ki tudtam a házból vinni az embert, és kilépett a kapura, akkor nem tudtam, hogy a feleségem meg a kisfiam ők milyen helyzetben vannak, hogy tehát épségben vannak-e vagy nem, úgyhogy az a két perc, az, amíg fölértem és láttam, hogy békésen alszanak, az nem volt kellemes, de hát ez egy jó módszer volt, és utána még egyszer volt egy hasonló ilyen, amikor visszajött, csak akkor már nem volt otthon. Igen, akkor nem volt otthon a család, és akkor már mondhatom, hogy olyan rutinnal kezeltem a helyzetet, hogy ilyen összekötözött újságpapírral, így azzal így hesegettem, kimondtam, hogy húzzon innen kifele, mert tőlem már nem kap semmit meg. Szóval akkor már nem volt bennem, nem vagyok egy ijedős típus, és már másodszor már kicsit így nyugodtabban tudtam kezelni, meg nem voltak ott a szeretteim, hogy kevesebb veszteni való volt. Hát aztán belelőtt a földbe a pisztolyával, tehát ott volt izgalmas rész, csak én voltam egyedül, aki ebbe tudott, vesztes lehettem ebbe a kérdésbe, és ezért nem voltam annyira megijedve, mint amikor a többiek is ott voltak. A Covid az sokat megokozott kisebb-nagyobb mértékben változást az életében. Neked hozott egy új projektet, ami a legnagyobb videó megosztón egy sorozat. Igen. Ahol bemutatsz különböző hangszereket, dalokat. Miről igen, szól igen. Ez, mi a... Két új projektet is hozott, az egyik a Hugó kisfiam, a másik pedig valóban az, hogy a YouTube-on lévén sok időm, több időt töltöttem el, és felfedeztem olyan zenész kollégákat, akik hangszereket, meg zenei szerkesztéseket mutatnak be, és mivel nekem elég nagy zenei repertoárom van, szerintem benne vagyok a top 3-ban Magyarországon, mert 3000 fölött van a regisztrált dalaim száma, ebből 500 az, ami el is hangzott rádióba, televízióba, tehát van miből merítenem, és ezért azt gondoltam, hogy ilyen kis telefonokkal, kamerának használva, elkezdem a zenei életművemet bemutatni, párhuzamosan a virtuális szintetizátorokat, ezeknek a használatát bemutatni, plusz csinálok mindig egy ilyen élő zeneszerzés projektet is, annak az a neve, hogy Hauber Zsolt Live Mix, azt minden hónapban csinálok egyet, és akkor ez úgy történik, hogy leülök a számítógép elé, bekapcsolom a hangszert, a virtuális hangszereket, és akkor elkezdek egy zenét összerakni, és akkor ez nagyjából egy ilyen 5-10 perces dolog, és akkor végére lesz egy dal. A zeneszerkesztés része az pedig azért izgalmas, mert én ezt egy kicsit ilyen történelem órának is adom az érdeklődőknek, mert elmesélem az akkori dolgokat, amik velem történtek, körülöttem történtek, és magának a dalnak a születését, nyilván az Induljon a Banzájjal kezdtem, hát annak van a leghosszabb története, úgyhogy egészen a tinédzser éveim elejére visszanyúlva, tehát nyilván az volt a leghosszabb, és utána leülök ugyanúgy a számítógép elé, a hangszer elé, és akkor az első dob ütemtől az első hangszer leütéstől kezdve a végéig a dal megszületéséig bemutatom, hogy ez hogy történik, és ez úgy tűnt, hogy sok ember számára érdekes. És ez az egész Hauber Zsolt újrajátsza sorozat, ami a YouTube-on van, ez odáig vezetett, hogy rengeteg nézője van, több ezeren nézik ezeket a videókat, és akkor egyszer csak mindig válaszoltam a kérdésekre, ugye voltak ilyen live műsorok is, és akkor valaki fölkezdte dobni, talán Chris B., ő a rajongói klubnak a nagy vezetője, van egy ilyen Hauber Team nevezető, kemény mag, egy 10-12 emberből áll, és ők mindig jönnek, koncertre is jönnek, mindig nézik, mindig kommentelnek, és akkor földobta, hogy na jó, rendben, és akkor most már színpadon is szeretnénk akkor ezt látni megint. És hát tulajdonképpen azon csodálkoztam ezen az ötleten, hogy ez nekem miért nem jutott eszembe az elmúlt x-20 évben, hogy én ezeket a dalokat színpadon is játszom. Valamiért nem most tudom. Jött el az ideje. Igen, tehát ez megint ez a hullámvonal, és én azt gondolom, hogy ez a fölfele ívelő része, és 2021-re mire már ez a sorozat elég sok dalt magába foglalt, elkezdtem egy koncertműsort is összerakni, ehhez zenésztársakat keresni, és ebből állt össze ez a Hauber Zsolt X-Bonanza Banzai nevű színpadi produkció, ami hát tulajdonképpen csak nem Bonanza Banzai dalokat játszik, kicsit fölturbózva a mai megszólalása egy kicsit jobb minőségben, de nem változtatva a lényegén, és Pálfalvi Attila énekes barátom, zenész kollégám, mi nagyon régóta dolgozunk együtt,
még DJ vonalon is ő nekem énekelt, és az ő hangszíne nekem nagyon tetszik, ő az Operett, Budapesti Operett Színház állandó tagja, tehát néha Baluként a Dzsungelkönyvéből néha nagyon, nagyon extra szerepeket játszik, és a Koszti Laci pedig a gitáros. Én azt gondoltam, hogy bár az eredeti Bonanza dologban nem voltak gitárok, de ilyen gitárokat imitáló szintiket nagyon sokat használtunk, és ezért most ezeket így élőben megszólaltatva ez adja meg a teljes zenei képet. Boldog családban élsz. A fiúk mennyire muzikálisak? Rendkívül. Hát a Zsolti fiam, ő 10 éves, ő több dalomban is, illetve hát mondhatom, hogy egy közös dalunkban is zenél, szöveget mond, zongorázik, dobol. Amikor neki kedve van, akkor oda jön, és akkor, ha neki tetszik valami dallam, akkor belejátszik. Akkor jó érzéke van hozzá. Igen. Hát ő jár zongorára, nagyon ügyes, mindig megdicséri a tanár, hogy mennyit gyakorol, hát nem gyakorol otthon, de ezek szerint olyan jó, olyan ügyes, hogy úgy tűnik, mint hogyha nagyon sokat gyakorolna, abszolút ritmusérzék táncban, és látszik, meg hát mindenben látszik, hogy jó a ritmusérzék és jó a füle. Én nem erőltetem ezt a dolgot, tehát én abszolút rájuk bízom, hogy ők ezzel akarnak-e foglalkozni, de a kicsi, a Ugó, ő 1 éves, ő pedig van a házban 3-4 gitár, van rendes nagy akusztikus gitár, elektromos gitár, ukulele, meg mindenféle picik. Hát arra szoktunk ébredni általában, hogy pengeti a gitárokat, és játszik. És érdekes módon, hogy kérdeztem a gitárosunkat, a Lacit, hogy jól pengeti, és jól pengeti. Tehát valahogy ösztönösen úgy. Én például nem tudtam megtanulni gitározni, próbáltam, de nem sikerült, nem állnak rá egyszerűen az ujjaim. Ő ösztönösen valahogy úgy pengeti meg a húrt, hogy szépen szól, meg amikor így véghúz, akkor is, hogy akkor egy ilyen harmónia jelenik meg, tehát nagyon-nagyon-nagyon drága, és hát szilofonozunk, meg mindenféle dolgot táncolunk, tehát az, nálunk a zene az folyamatosan jelen van. Már nagyon várom, hogy a gyerkőcök jöjjenek koncertekre, mert nekik ez a varázslat még hátra van, mert tévében szoktuk nézni a régi dolgokat, meg bármikor, amikor történik valami, akkor mindig rácsodálkoznak, hogy én ott is ott vagyok a tévében, hogyha ilyen koncertfelvétel van valahol, de úgy élőben azért jó lenne, hogyha látnának. Nagy tervem, hogy 2 nagy koncert lesz még idén Budapesten, a Barba Negrában július 6-án és október 27-én a Akváriumban, és az pont a kisfiamnak a születésnapja, Zsoltinak, direkt arra napra tettem, és nagyon szeretném, hogyha jó ott lenne, és valahogy együtt tudnám megünnepelni a 11. születésnapját. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál és meséltél. Köszönöm én is.